Ez a hely nem Toszkána, nem Szlovénia, nem Ázsia és nem is Svájc. Több mint 1200 türkisz színű tó, 900-3000 méter feletti csúcs, az ország legmagasabb hegye, gleccserek, vadvízesések, várak és napsütés. Ez Ausztria legdélebbi tartománya. Karintia. Ezúttal 4 napot töltünk itt, hogy felfedezzük ennek a régiónak a legszebb részeit. Az út első megállója a 6 órára lévő Hohos-tervici vár volt. A 150 méter magas mészkősziklára épült vár áprilistól október végéig tart nyitva, a parkoló közvetlen a vár aljában van. Gyalog kb. 30 perc felsétálni, vagy mehettek felvonóval is, ami 5 perc. Mi felfele felvonóztunk, lefele pedig sétáltunk. A vár különlegessége a 14 kapu, amelyek mindegyike egyedi védelmi mechanizmussal volt felszerelve. Például volt, ahol titkos csapóajtó, volt, ahol felvonóhíd, volt, ahol kőgolyó védte a bejáratot. A történelem során soha senkinek nem sikerült mind a 14-et áttörnie, ezért nevezik bevehetetlen várnak. Szóval, ahogy említettük, minden kapunak volt egy különlegessége, egy titkos csapdája. Ez volt a csapóajtó, hogyha próbálták ostromolni a várat és ideértek, akkor egyszerűen visszaestek a várárokba. Nagyon szép volt ez a vár, amit megnéztünk, de már meg is érkeztünk ide a következőhöz, ahol ebédelni fogunk. 5 percre volt csak a másiktól. Ott van a másik vár, ahonnan átjöttünk. Egyébként ezt a programot a Visit Karintiával raktuk össze, az ő meghívásukból utaztunk ide. Így rengeteg olyan helyet is felkerestünk, amit a helyiek ajánlottak, és Magyarországon kevésbé ismertek. Ennek a 4 napos útnak az úti tervét térképes formában megtaláljátok a leírásban. Finom. Ilyen karintiai sajtos dumplingokat választottam, és ezek is nagyon finomak. Innen még egy 2 óra vezetés várt ránk a fő úti célunkig, a Großglocknerig, vagyis pontosabban Heiligenblutig. De odafele menet nem hagyhattuk ki az egyik legszebb vízesés sem. Megérkeztünk a mai harmadik megállónkra, a Jungfernsprung vízeséshez, amit nem lehet kiejteni. Itt van ezen a térképen. A mai szállásunk az itt lesz Heiligenblutba, és holnap pedig itt fogunk felmenni, majd a Großglocknerre egészen a Kaiser Franz Josef öhéig. A történet szerint egy fiatal lányt az ördög üldözött, és másként nem tudott megszökni, csak úgy, hogy leugrott innen a szikla tetejéről. Elvileg túlélte ezt a 130 méteres zuhanást, és azóta egy vízesés van itt. Hát, aki elhiszi, aki nem. Gyönyörű történet, nem? Tetszik? Szép amúgy, aha. Nyilván a Svájc után azért már egy kicsit más szemmel nézzük ezeket a dolgokat, de ja, van sztori, van vízesés, amúgy tök jó.
Na, megérkeztünk az első szállásunkra. 2 éjszakát leszünk itt Heiligenblutba, a Hotel Larkenhofba foglaltunk, és valami elképesztő a kilátás, mutatom. A második nap a Großglockner alpesi út egy szakaszát fogjuk levezetni, a Franz Josef Höhéig megyünk fel. Sajnos elég felhős időre ébredtünk, de azért így is nekivágtunk az útnak, reménykedve, hogy majd kitisztul az idő. A Großglockner Hohalpenstrasse Ausztria leghíresebb panorámaútja, 48 km hosszú, 36 hajtűkanyarral. A legmagasabb pontja 2504 méteren van. Nevét az innen látható Großglocknerről kapta, ami 3798 méter magasságával Ausztria legmagasabb hegye. Pont benne vagyunk egy felhőbe, úgyhogy igazából csak köd van körülöttünk mindenhol, meg néhány tehén. Általában május elejétől november elejéig tart nyitva, időjárástól függően. A belépő személyautónként 45 €, de ha számításba vesszük az út megépítésének a nehézségét, akkor már nem is hangzik olyan soknak. Ez itt a kilátás. Bámulatos. Svájcban is ugye láttunk marmotát, de ott csak nagyon messzire lépnek, konkrétan itt volt mellettünk. Cuki volt. Visszajött a marmota. Az út során rengeteg kiállópont van, így elég lassan haladtunk fel, mert mindenhol megvártuk, hogy elmenjenek a felhők. Az egyik legérdekesebb pont a Franz Josef Höhe, ami nevét Ferenc Józsefről kapta, aki feleségével, Sisivel járt itt 1856-ban. Innen látható a Pasterze, Ausztria legnagyobb gletschere, illetve ez az egyik legjobb hely Eibexek, azaz kőszáli kecskék megfigyelésére. Sajnos mi ezt most nem láttunk, csak rengeteg marmotát. Itt egy marmota pont alattunk. Áll a két lábán, és néz fölfele. Nézzem. De kis nyúli.
Írtátok, hogy kíváncsiak lesztek, hogy fog-e nekünk tetszeni Ausztria így Svájc után, és amúgy abszolút tényleg nagyon szép, pedig mint látjátok, nem túl szép időbe jöttünk fel, de még így is tetszik mindkettőnknek. Hangulatát így is visszaadja egyébként, igen. Úgyhogy tök jó, eddig nagyon jó, megérte ezt a 45 eurót. Ugye közelebb is van azért, mint Svájc alapvetően, legalább annyira kiépített és kultúrált, úgyhogy itt igazából felveszi vele a versenyt. Aki még nem látott soha ilyen hegyeket, annak azt mondom, hogy lehet, hogy megéri csak idáig eljönni, viszont aki már látott hegyet, de ennél többre vágyik, annak azért továbbra is Svájc lesz a befutó. Ezzel építették az utat. Vannak róla fotók is, hogy nézett ki ez működés közben. Itt van az emberi erő, itt meg a gépi erő hozzá. Az utat 1930 és 1935 között építették, ami akkoriban hatalmas vállalkozás volt. Több mint 4000 munkás dolgozott rajta egyszerre, sokszor extrém alpesi körülmények között. Az akkor még ritka nagy gépeket alig tudták feljutatni a hegyek közé, ezért a munkák nagy részét kézi erővel, dinamittal és lovakkal végezték. If you're headed out, I'll be holding on. 'Cause I kinda love can take the miles. Oh, there's no distance now that could break that tie. I'll be holding on to you till the day I die. Itt van mögöttem a Gletscher, és hát mivel szeptemberben vagyunk, ezért nyáron nagyon elolvadt, most elég szomorú látványt nyújt. Alig látszódik belőle már valami, igazából egy nagy adag kő, és a tetején egy pici hóréteg. És egyébként erre látszódna a Grossglockner is, de hát most nagyon nagy itt a felhőréteg. There's no distance now that could break that tie. I'll be holding on to you. And I'll be... Eljött az ebéd ideje, úgyhogy eszünk egy jót, aztán neki indulunk majd az 1 órás túránkra a Rangerrel. Július közepétől szeptember végéig a látogatóközponttól indulnak vezetett túrák is, ahol a Nemzeti Park őrei mutatják be a parkot. Kb. 1 órásak és ingyenesek. Ezek a növények itt, ezek a legkisebb fák a világon. Szóval itt van ez a fekete vonal, amit láttok a sziklába. 1850-ben itt járt Ferenc József, és akkor még odáig tartott a jég. Akkor ez meg itt mind Gletscher volt. Itt egy makett, hogy nézett ki legutóbb, ilyen 1850 körül, és itt van egy kis csúcs, ami most nem is látszódik még a felhőktől, és olyan magasan volt a jég. Nagyon durva. Jó volt ez a túra, nem is értem, hogy miért csak ketten voltunk rajta. Napi 2-szer indítják, mint ahogy mondtuk, úgyhogy ha erre jártok, ne hagyjátok ki, tök sok hasznos infót mondtak. Egyébként innen több túra is indul, magára a Grossglocknerre is például. Mivel ezek magashegyi túrázások, így biztosítást mindenképp kössetek. Egy helikopteres mentés egy bokaficam miatt akár 6000 euró is lehet. Mi minden útra kötünk biztosítást, és hogy nektek is könnyebb legyen, hoztunk egy kedvezményt. A VH Travel 55 kóddal 55% kedvezményt kaptok az Axánál kötött biztosításból.
álltunk meg reggel, amikor ez a hatalmas köd volt, most már viszont tök jól látszódik minden. Itt van 2 nagy vízesés, meg itt van a falu, ahol megszálltunk. Így azért már más a kilátás. Megérte egész nap a hegyen. Erre a napra még 2 programot terveztünk, de elnézelődtük az időt fent, így ezeket ki kellett hagynunk. Az egyik az aranymosás lett volna, a másik pedig az Ibex House. Mindkettő itt található Heiligenblutban. Helyette sétáltunk egyet a faluban, és megnéztük a templomot. Sétáltunk most itt egyet a városba, és nagyon emlékeztet minket Grindelwaldra, nagyon szép amúgy. Ez is egy ilyen völgybe van, gyönyörű kis házakkal, nagyon hangulatos. A harmadik napi program Ausztria egyik legszebb tava, a Fákertó, viszont mielőtt elhagynánk a Mölltal völgyet, megálltunk a Raggaslugszurdoknál. A panorámaúthoz hasonlóan ez is májustól októberig tart nyitva. Ez a szurdokhoz is tartozik egy legenda, elvileg egy sárkány lakik itt, és annak a morgását lehet hallani, azért ennyire hangos. Elég ijesztő itt belegondolni, hogy itt elkezdünk mindjárt besétálni a szurdok mélyébe. Egy kicsit, mint a Midgard szurdok, csak sokkal hangosabb, sokkal sötétebb, sokkal ijesztőbb, sokkal meredekebb. De amúgy tök jó. Most már értem a legendát a sárkányról, ez tényleg kegyetlenül hangos. Raggaslugt Ausztria egyik leglátványosabb szurdoka. 1 kilométer hosszú faösvény vezet végig a dübörgő vízesések mellett, hidakon és pallókon, amelyeket már 1898 óta használhatnak a látogatók. A szurdokot több millió év alatt vájta a víz, és ma is folyamatosan formálja a tájat. A falak helyenként elérik a 200 méteres magasságot, a hűvös klímának köszönhetően pedig nyáron is igazi felfrissülést nyújt a túra.
Felértünk. Megizzasztott, pedig nincs túl meleg ma. Egy 15 foknál nincs több, de végig fölfele kell jönni a völgyből, vagy ebből a szurdokból. Viszont itt tök jó a látvány, mert végig, ahogy jössz fölfele, egyre magasodik, ahogy emelkedsz. Itt van a csúcspontja ezzel a szép vízeséssel. Ez egy jó kis túra, de megéri. Egyébként egyirányú, szóval most itt az erdőbe fogunk visszasétálni, és olyan cipőt hozzatok, ami nem csúszik, mert elég nedves ott a talaj mindenhol. Megálltunk a Spárba, ma ugye szombat délután van, és vasárnap itt Ausztriában minden bolt zárva van, úgyhogy meg kell vennünk holnapra még egy-két dolgot. Szendvicset fogunk enni, volt egy ilyen akciós megyes süti, ezt nem hagyhattuk ott. Vettünk egy ice teát, almdudlert, meg holnapra egy-két péksütit. Megérkeztünk ide a másik szállásunkra, ez a Hotel Theresienhof, itt a Fákártónál, mert át is öltöztünk fürdőruhába, meg rövidebben, mert itt már nincs olyan hideg, mint ott a hegyek között, és megyünk a tóhoz. Megérkeztünk a Sunset Beach-e, itt vagyunk a Fákerzé tónál, gyönyörű szép türkiszkék lenne a színe, most ebbe a felhős időben ez annyira nem látszódik, de a tisztasága viszont így is. Most pedig kenut fogunk bérelni, és neki indulunk a tónak, megnézzük a helyi Everglades mocsarakat. A Fákerzé a hihetetlenül türkiszkék vizéről híres, amit a mészkőtalaj ásványi anyagai okoznak. Nyáron a víz akár 26 fokos is lehet, így fürdésre és vízisportokra is tökéletes. A tó körül hangulatos kis strandok, sétautak és kilátópontok vannak, a vízről pedig kenúval vagy száppal be lehet járni a nádasok közötti titkos csatornákat is. Nem véletlen, hogy sokan Karintia legkülönlegesebb tavának tartják. Megjöttünk, kenuztunk egy órát, fáj a vállam, fáj a hátam és fáj a csípem, de amúgy jó. 1000 éve nem kenuztunk ilyen sokat egybe. Voltunk a Bledi-tónál egy 3 évvel ezelőtt, akkor is béreltünk ketten egy kenut, de az csak egy ilyen, egy bő fél órás program volt, bementünk a tó közepéig meg vissza. Most meg áteveztünk ide szembe, ezen az Everglades-en, ami amúgy egy ilyen nádas igazából, viszont gyönyörű tiszta a víz, nincsenek szúnyogok és tök jó csend van. A rossz hír az, hogy még vissza is kell levezni. Ez csak a fél út volt, igen, most ugyanez vissza.
Megjött a hidegtálam, és nagyon jól néz ki. Pont, hogy ilyenre vágytam így a nap végén. Én egy császármarsát kértem, és ez sokkal finomabb, mint az, amit fent tettünk ott a Grossglocknernél. Ez nagyon jó. Lefolytja Balázs még egy kis császármarsával is. Meg más az íze, és ez jó. Megérkeztünk a mai első programra, ez a Majomhegy vagy Affenberg. Itt több mint 180 szabadon élő makákó van. Kaptunk egy ismertetőt, hogy mik a szabályok a látogatáshoz. Nem szabad a szemükbe nézni egyenesen, mert megvadulnak. Nem szabad őket fogdosni, jó, az evidens. A korlátot se szabad fogdosni. Ne hagyj neki semmilyen kaját, még banánt se. Danke euch das Raten, jetzt könnt ihr ruhig das so rüberstellen. Dann würde ich aber sagen, gehen wir jetzt gleich mal ein Stückchen weiter auf. Zur Nehme, das ist der Luto, das ist die Sakura, der Pablo Picasso. Az itt élő japán makákók az egyetlen szabadon mozgó kolónia Európában. A vezetett túrán 40 perc alatt betekintést kapunk a csapat életébe, közvetlen közelről figyelhetjük meg őket. A csoport hierarchiáját egy nőstény vezeti, az alfanőstény, aki dönt arról, ki férhet hozzá a legjobb ételhez. Ez ritka példa arra, hogy egy állatfajnál a nőstények uralkodnak. Ja, die Texting bei ihm passt das Schema gar nicht so. Er ist ein bisschen allein. She chooses the alpha male, they're not gonna be the biggest one or strongest one. Da muss es schon gehen werden. Ah ja, die Chefin. Nagyon cuki, jó sokan vannak, meg jó hangosak, meg verekedősek. So Kiki, mach's jetzt. Weil er hat immer eigene Technik. So, jetzt rollt er rüber und draußen ist er aufhören. Sehr gut, Kiki. Natürlich hat man gesehen, wie auch der Rang eine Rolle spielt. Wir werden jetzt die Klettergruppen und zum Pool runtergehen, dass wir dann erst lernen, wie die Nestlé-Maschinen gelöst werden. Ah, jetzt hat die Kate Lust, schau. A belépő 17 euró, de Karintia kártyával ingyenes. Ez a kártya több mint 100 helyre biztosít ingyenes belépést, köztük a videóban említett Ostervici várba, a Raggas Luxurdokba és az Aranymosásra, de több felvonót és fürdőt is lehet vele használni. Jo. Pipi macht es am besten mit Auftauchen. Wichtig, dass wir da einen Patienten drin haben, der die Arbeit generell an. Megérkeztünk a mai második pontra, Vízesés. Igen, lerakjuk ide a leírásba. Az 54 méter magas Wildenstein vízeséshez egy rövid 20 perces túra vezet. Különlegessége, hogy a víz egy föld alatti forrásból tör elő, ezért a vízhozama egész évben állandó. Az uhatag nem simul rá teljesen a sziklafalra, hanem szinte lebegve zuhan alá, emiatt nagyon látványos. A környékhez tündérlegendák kötődnek. A helyiek sokáig úgy hitték, hogy a vízesés körül tündérek élnek, akik csak a tiszta szívű embereknek mutatják meg magukat.
ezért a vízesés látogatása mindig is misztikus élménynek számított. Innen már csak egy megálló maradt az útból, a Klopeinersee. Ausztria legmelegebb tava nyáron 27-28 fokos, így még ősz elején is elég meleg volt a fürdéshez. Kiváló hely egy utolsó csobbanásra. A tó körül van egy 12 km hosszú kerékpárút, illetve itt található a Kitzelberg kilátó, amihez 40 perces séta vezet fel. Egy hátránya van a tónak, hogy szabad strandok nincsenek, viszont a víz kristálytiszta. Finom. A legjobb a kilátás. Nagyon szép. Ráadásul nagyon jó meleg is van, úgyhogy majd csobbanunk még egyet. Ezzel végére értünk a 4 napos ausztriai körutazásunknak. Rengeteg gyönyörű helyen voltunk, egészen az alpesi panoráma úttól a türkiszkék hegyi tavakig, gyönyörű volt minden. Ez az út rádöbbentett minket, hogy mennyire nem ismerjük mi még ezt az országot. Úgyhogy ide biztos, hogy még visszatérünk hosszabb utazásokra is. Ha tetszett a videónk, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornánkra. Találkozunk legközelebb, sziasztok! Sziasztok!